Ugye beszéltünk a OneGram coinról, a Jalapéről az előbb elmondta, hogy milyen projektekben lesz benne a közeljövőben, és a GoldGuardot szeretnénk megmutatni külön, hogy ez mire is való, és önállóan miért lesz egy nagyon komoly értéke minden egyes GoldGuard részvénynek is. Készen áll? Készen álltok? Yes. Szuper! Good. Look, so we've talked about OneGram, the company, the coin, the backing, the trust. We've talked about YellowPay, the partners, the joint ventures, everything, yeah? Beszéltünk akkor a OneGramről, a cégről, a coinról, a fedezetről, a bizalomról, mindenről, ami a háttérben van. So the only thing left to talk about is GoldGuard. Az egyetlen, amiről még nem beszéltünk részletesen, az a GoldGuard. Look, during the ICO and up till now, GoldGuard has only had one function. Az ICO alatt és egészen máig egyetlen egy funkciója volt a GoldGuardnak. Which is basically just buying the gold, storing it, and being regulated. Ami igazából az aranynak a megvásárlása, tárolása és szabályozása. But we have such an amazing platform. We have really cool technology in there. So the guy said to me, how can we use this better? Fantasztikus platformot raktak össze a GoldGuardnál, és azon gondolkodtak, hogy hogy lehetne ezt még jobban használni, kihasználni. So in keeping with how we OneGram, we wanted to do something very, very different in the business trading platform. OneGram-től teljesen különböző dologra is használható ez a üzleti kereskedelmi platformé. Does anyone here have a trading company? Have they ever used a letter of credit? Van-e itt bárki, akinek kereskedő cége van, használta már valamelyik öntök hitellevelet például? So you're lucky that you have them. Szerencsések vagytok, hogy még nem kellett. How a letter of credit works is quite straightforward, yeah? It's straightforward, it is working, but making a letter of credit is very, very, very difficult. Nemzetközi kereskedelemben szükség van erre a hitellevélre, ami egy egyszerűnek tűnő, de nagyon-nagyon bonyolult dolog tud lenni. So if we use a real life example, so we can explain it better, yeah? Nézzünk egy valós példát, egy valós kereskedőt. Okay. I am a big fan of chimney bread from Hungary, Budapest. You know, I tried it last year. Én nagy hódolója vagyok a kürtös kalácsnak? Igen. Igen, kürtös kalács. So I want to buy this and sell it in Dubai from Odin. Odin supplies me and I'm going to sell it in Dubai. Meg szeretné venni tőlem, és Dubajban szeretné értékesíteni. So I need from Odin one container each week. Minden héten szükségem van egy konténer kürtös kalácsra. And the value of this container is 20,000 euros a week. I need to pay you. Legyen ennek az értéke 20,000 euró hetente. How this would normally work is I go to my bank. Hogy működne ez jelen pillanatban? Én elmegyek a saját bankomhoz. I would deposit maybe 1 month's payment in advance. Valószínűleg beteszek So 80,000, yeah? 4 havi összeget, tehát 80,000 eurót előre. And I ask my bank to lock this money, like escrow this money. Megkérem a bankomat, hogy ezt tegyék letétbe, ezt a pénzt. What the bank does is they issue a letter, a guarantee to Odin. Amit az én bankom csinálni fog, a dubai bankom, ők Odin felé ki fognak állítani egy hitellevelet, hogy náluk van letétbe ez a pénz. That as long as Odin ships me chimney bread every week, ami arról fog szólni, hogyha én minden héten küldöm neki a kürtös kalácsot, and he can prove that he shipped it, és én be tudom bizonyítani a bank felé, be tudom mutatni, hogy igen, én leszállítottam a kürtös kalácsot, the bank will pay him from the money I have locked. a bank a letétbe helyezett pénzből engem ki fog fizetni.
That sounds really simple, yes? Ez egyszerűen hangzik, ugye? It's not. De ez nem ilyen egyszerű. This simple letter, this guarantee can take 6 weeks to make. Ez akár 6 hétig is eltarthat, mire összehoznak egy ilyen hitellevelet. My bank in Dubai speaks Arabic. Az én bankom Dubajban arabul beszél. His bank speaks Hungarian. Az önök bankja az magyarul. They have to make the terms of this paper between them. A két banknak egymással egyeztetnie kell a különböző szabályokról. It's like the blind helping the blind cross the road. Vak vezet világtalan. But this is a real problem in business. Ez egy valós probléma az üzleti életben. Tehát across the globe. A teljes világban, tehát a nemzetközi kereskedelemben ez egy valós probléma. The other thing is that banks will charge between 3 to 7% to issue this letter. A másik probléma, hogy 3-7%-ba fog ez kerülni a banknál, hogy ők egy ilyen hitellevelet neked elkészítsenek. This industry is worth 2 trillion. I don't know, is that a trillion in a word in Hungarian? Ez a piac, ez egy 2 trilliárd dollár? Dollars. 2 trilliárd dolláros piac évente. So it's a massive, massive business that banks benefit from every single day. Ebből a piacból a bankok minden egyes nap rengeteg pénzt keresnek. So if we have everything within our system, why don't we do this ourselves? Ha nekünk a rendszerben megvan minden ehhez, miért nem csináljuk meg? Miért nem csináljuk mi? We can do this very simply. In 2 weeks, the technology will be finished. Körülbelül ready to use. 2 hét múlva kész lesz a programozás a teljes rendszerre, és elindulhat a GoldGuardon belül ez a nemzetközi kereskedelem. The developers are just finalizing it. We were there the week before in Slovakia. Everything should be ready in the next week or two. They're testing now. Tehát most már tesztek folynak, körülbelül 2 hét múlva a programozás az véget ér. So what we can do very simply is when Odin and I are trying to do this business deal with chimney bread, tehát le tudjuk egyszerűsíteni ezt a kürtös kalács üzletet egymás közt. I register in GoldGuard as a business, yes? Én az üzletemmel, a cégemmel beregisztrálok a GoldGuardhoz. Odin registers in GoldGuard as a business. Odin is beregisztrál a GoldGuardhoz. Okay, so we're both registered. We've done our KYC. Account is verified and ready. That happens normally within 24 hours. Körülbelül egy nap, tehát 24 óra alatt a verifikáció megvan, ha föltöltöttük az iratokat. Okay, now Odin and I have agreed on paper that I will buy 1 container a week. I will pay when he gives me the shipping document. Létrejött köztünk a szerződés, hogy minden héten egy konténer kürtös kalácsot küldök, ő pedig fizet. And Odin will not sell to other people, he will just sell to me. This is just normal contract terms. Ez egy rendes szerződés, ahol a feltételeket mindketten elfogadjuk, aláírjuk. So once the contract is signed by me and Odin, we just click upload, and it's in our system. Az aláírt szerződést feltöltjük a rendszerbe, mindketten. So then the next stage is very simple. I select issue letter of credit. It's not on here, but it's in the design. I haven't got the design slide, but it's there. Tehát a hitellevél kiállítását elindítják a rendszeren belül. And the system will send the letter of credit to Odin to check. A rendszer átküldi nekem az ő általa létrehozott hitellevél formát, és én ellenőrzöm, hogy megfelel-e. If he's happy, he just press yes, good. Ha tetszik nekem és minden rendben van, akkor visszajelzek, hogy igen. This process only takes 5 minutes, by the way. Ez egy 5 perces procedúra. Once he's happy, the contract is finished. I upload my money into GoldGuard. Hogyha mindketten egyetértünk abban, hogy a feltételek rendben vannak, akkor ő, mint a vevő, feltölti a pénzt a GoldGuardba. The system blocks the money. Ott letétbe kerül.
and notifies Odin via a message to say the money is blocked, please trade. És én, mint eladó, kapok egy üzenetet a rendszertől, hogy letétbe került az a pénz, tehát lehet küldeni a küldős kalácsot. Once Odin has shipped the bread and has the paper, Hogyha én elküldtem neki, és papírom van róla, he uploads it into the system, feltöltöm a rendszerbe, and he says contract complete. és szerződés komplett. Teljesítve. Teljesítve. Köszönöm. And then we transfer the money to Odin's account, which is online. És a GoldGuard a letétbe helyezett pénzt kiengedi a másik fél számára. Now Odin has the choice to pay someone else in Slovakia or where in Hungary who's buying the bread from, or he can withdraw the money. Sorry? So you can either pay somebody else if you need to, make them register in the system, or you withdraw the money. Tehát én itt engedhetek mást a rendszerbe, hogy regisztráljon, vagy másokat is kifizethetek. Bocsánat, így van, tehát a rendszeren belül tudom használni azt a pénzt, vagy kiutalom a saját bankomba a pénzt. Guys, this whole process takes 5-10 minutes to issue a letter of credit, not weeks. Tehát pár perc alatt létre lehet hozni egy ilyen hitellevelet, ahelyett, hogy hetekig a bankok egyeztetnek egymással. To open this account, it's free. Ingyenes a csatlakozás a GoldGuardhoz. Our transaction fees are not 3% or 7%. Nem 3-7% itt a tranzakciós költség, We charge 1.5%. 1,5% a tranzakciós költség, 0.5% we give back to you. és ebből a 1,5%-ból 0,5% az a Visionary-be fog visszajönni. For every single transaction that business does. Minden tranzakcióból, amit az üzlet csinálni fog később. Tehát nem csak abból az egy tranzakcióból, hanem később, ha használják a felületet, abból folyamatosan. So it's a really stable and easy income for you guys to build. Tehát ez egy nagyon könnyű és stabil üzlet, amit lehet építeni. Now, I'm getting tired. My maths is getting bad now. Fárad az Ibrahim, és kezd a matekja is rosszabb lenni. If we got 1% of the 2 trillion, what does that come to as a number? Ha 2 trilliárdos piacnak az 1%-át idővel elérjük, akkor az mennyi? Ki tudja? 20 milliárd? Guys, that's not a dream. That's not some dream that we're having that we can get 1% of a 2 trillion market. We have a solution to a real problem. Ez nem egy álom ezt elérni, nekünk megoldásunk van egy létező problémára. The other things that this fixes is, let me explain to you the other problems that our system fixes, yeah? Hogy mutassak még valamit, hogy milyen problémát tud még kiküszöbölni a mi rendszerünk. In trading, one of the biggest problems is when people cheat one another. A kereskedelemben a másik nagy probléma az szokott lenni, amikor átverik egymást. So say if Odin sends me one container and I've said I've paid and he's let it go but I haven't paid, then what happens? Tehát ha Odin elküldi nekem, legalábbis azt mondja, hogy elküldte nekem a küldős kalácsot, én fizettem. Lehet hallani? Jó, most jó meg. So either Odin has to hire lawyers in Dubai or he has to come and try and get this money from me, yes? Tehát Odinnek dubai ügyvédeket kell fogadnia, vagy érte kell jönni a pénzért. Or in the same way, if I've paid and he hasn't sent me, I've got to come to Hungary and I have to try and fix somehow this problem. Vagy én fizettem, de nem jött meg a termék, akkor is ugye, akkor meg nekem kell Magyarországra menni és futni a pénz után. But now imagine this, I'm in Brazil supplying coffee beans to India, yeah? You're talking 17-18 hours apart. Nézzünk egy másik példát, Brazíliából Indiába kávéba szeretnénk eladni. What we've done here is you come all of both sides, or 3 or 4, however many. Say if Odin is buying from you and you're buying from you, we can all come into GoldGuard. The payment is I've paid him, he's paid you, you've paid. It's instant like this, yes? But the nice
2-nél több szereplő is részt vehet ebben a folyamatban, és a fizetések azok azonnal megtörténnek a rendszeren belül. But the important thing is we are all under one platform. So nobody can cheat each other in this system. Minden egy platformon történik, nem tudnak csalni, nem tudják egymást átverni. This is really, really crucial for this because everyone is in the same place, paid instantly, it's cheaper than outside. Mindenki azonnal megkapja a pénzét, olcsóbb, mint a rendszeren kívül megcsinálni ugyanezt a tranzakciót. And it's a real solution for businesses. És a valós megoldás ezekre az üzletekre. So now, if we go back, yeah, and you understand 1 gram, you understand GoldGuard, you understand YellowPay, this is not just a quick coin that we're trying to flip and move. We're building a full system of payments. Tehát ha most megértettük, hogy mi a 1 gram, mi a GoldGuard és mi a YellowPay, akkor láthatjuk, hogy nem csak egy gyors coinról beszélünk, hanem egy teljes rendszert építünk. This will have debit cards, you know, where you can have this, you can issue this to all your staff, to your family, to your friends. You have access to your cash, to your wherever you are, through the MasterCard network. A Mastercardon keresztül a GoldGuard össze lesz kötve Mastercarddal, tehát bent lévő pénzedet tudod a kártyán keresztül is használni. The second product of GoldGuard is something called a Gold Digital Manager's Check. A másik termék, ugye az egyik volt a hitellevél, a másik az digitális aranycsekk, ez a neve. Do you guys have in Hungary something called like a manager's check or a demand draft? Has anyone ever used one? Magyarul használt már valaki ilyet? A digitális aranycsekket? No. No. Do they have it here? Do you have manager's check? No. Demand draft? Guaranteed payment? Okay, that's a strange one. So if you, like for example, in Dubai or in the UK, if you're buying a property, what you would have is something called a manager's check. Tehát ha például Dubajból egy angol ingatlant meg szeretnél venni Londonban, akkor ezzel a manager's checkkel szokták intézni. Basically what happens is, say if I'm buying a property, veszek egy ingatlant, I will go to my bank, I will deposit the funds, or they lock my money. Elmegyek a saját bankomhoz Dubajba, ott így letétbe helyezem ugyanígy a pénzemet. They issue a check. Kiadnak egy csekket erről, hogy letétbe van a pénz. But this check is guaranteed by the bank manager. Ez ugye a bank menedzser által van garantálva, hogy ott van a pénz letétben. So this is as good as cash. This paper check is as good as cash. Ez a papír az ugyanolyan elfogadható, mint a készpénz lenne a kezemben. And this is exactly the same thing that we're building into GoldGuard, where you can issue gold manager's checks, whether you're buying a property or a car or any kind of transaction in a safe place. Ugyanez a megoldás meg lesz a GoldGuardban is hamarosan, ezen a felületen keresztül. So look guys, I want to wrap it up, but I just want to run past these points now, yeah? Még egyszer fussuk át a pontokat. That when you're buying into 1 gram packs, yes, you're buying a digital gold coin which has gold, yes? But you're buying shares in 3 really, really cool companies that are doing very, very new things. Now, from those shares, there's always profit. And there's 3 different profits that are coming. Amikor csomagot vesz valaki nálunk a 1 gramnél, akkor ugye egyszer van a coin, amit kap, fizikai aranyfedezetet, és 3 olyan cégben kapunk részvényt, amik nagyon-nagyon új dolgokat csinálnak. So, even if you sold the coins, you can always continue to benefit from 1 gram. Ha a coinottól meg is válsz idővel és értékesíted, akkor is a 1 gramon keresztül te folyamatosan tudsz profitálni ezekből a cégekből. That's it really. I don't think there's much more we can add to it. Igazából ennyi lenne. So, yeah. A kérdéseket szerintem most föl lehet tenni.